Mindennek a kérdéskörnek egy társadalmi háttere is van, és egy társadalmi vetülete is, ez pedig a maga a migráció, amiről mi beszéltünk, és ez dr. Poczig Szilveszternek szóló kérdés, hogy hogyan jelenik meg a migráció Európában, és hogy miért, épp nyilván a tömeg miatt, de hogy miért most ilyen óriási probléma. Nagyon szépen köszönöm a szót. Ez működik? Igen. Most? Igen. Nagyszerű. Annának nagyon szépen köszönöm a rövid bemutatást az elején, és köszönöm szépen a szót is. Hadd bocsássam előre, van egy kis restanciám még a tavaszról, mert ott úgy alakult, hogy éppen nem tudtam eljönni, mert megbetegedtem. Hoztam ajándékba, de csak mutatóba ajándék, ugye, amikor ez olyan az okos lány, aki hoz is galambot, meg nem is. 3 könyvet, mind a 3-hoz van valami közöm. Annyit még hadd fűzzek hozzá, hogy az első 2, tehát a nemzetközi migráció, nemzetközi kockázatok, illetve az új népvándorlás, mind a 2 fönn van a neten, az egyik az Országos Kriminologiai Intézetnek a honlapján. És a 3 könyv, amit mindjárt közre fogok adni, abban a reményben, hogy vissza is tér ide az asztalomra, jelez egyfajta időrendet, hiszen az első 2008-as, a másik 2011-es és az utolsó, a migrációs tendenciák napjainkban, hát tényleg kimerítő munka, az 2014-re van datálva, de csak azért, mert projektzárást dokumentálni kell az EU felé, de igazából 2015 első napjaiban jelent meg. Én nem tudom, láthatok, ugye? Jó, és akkor én egy rövid áttekintést, remélem, hogy rövidet, szeretnék adni a migrációra. Parancsolsz? 2 óra 10 maximum. Jaj, jó. No, akkor visszatekintve a dolognak az elméleti kereteire, hogy az ember annyiféle fogalommal találkozik, különösen a médiában, hogy azt, és amikkel az újságírók részben, meg politikusok dobálóznak, és azt halljuk, hogy gazdasági migráció, meg szociális migráció, meg nem tudom micsoda, és ezeket a fogalmakat gyakorlatilag politikai célból instrumentalizálják, egyfajta hangulatkeltés irányába terelik. Ugye a migráció, ami nem jelent más, mint a ki- és bevándorlást együtt, van az immigráció, a bevándorlás és az e-migráció, ugye a kivándorlás. Ez egy helykereső magatartás, aminek ugye az a célja, bocsánatot kérek, hogy élhető, vagy jobban élhető életkörülményeket találjon valaki, vagy találjanak csoportok azzal a céllal, hogy oda ideiglenesen, hosszú távra ideiglenesen, vagy akár véglegesen áttelepülnek. Ma a migrációs potenciál világszerte mintegy 60-70 millió főt jelent. Ez azt jelenti, hogy körülbelül ennyi az a létszám, amely nem a hazájában él, hanem onnan valamikor elvándorolt, vagy elvándorolni kényszerült. Ugye mi mozgatja a migrációt? Ugye elsősorban, ahogy mondtam, a jobb életreménye, vagy egyáltalán a megélhetésnek, az túlélésnek a reménye, de hát amikor ugye beszélünk kényszermigrációról, ugye ez az üldöztetés, háborús helyzet, vagy akár természeti katasztrófák is, amelybe itt most beleértem nyilván az ipari és úgynevezett fejlesztési katasztrófákat is. Na most ugye honnan, hova történik a migráció? Hát evidensen azt szoktuk mondani a szakirodalomban, hogy vannak pull és push effektusok, tehát olyanok, amelyek taszítják, a kiinduló országokból lökik kifelé a népességet, illetve a beérkezés, illetve a befogadó, amennyiben befogadó, a célországok tekintetében pedig hát egyfajta vonzóerőt jelentenek. Nyilván a migráció, a nemzetközi, és most a nemzetközi migrációról beszélünk, csak zárójelbe teszem hozzá, hogy ugye az is migráció, amikor valaki, mondjuk Debrecenből egy szakember, azzal a céllal, hogy jobb megélhetési lehetőséget találja, Győrbe költözik, és ott egy autógyárban dolgozik. Ez a belső migráció. Na most ugye a nemzetközi migráció, ha egyes célterületeket kiválasztjuk, akkor azt mondjuk, hogy a Csendes-óceáni térségben, ott Ausztrália egy ilyen kimondott vonzó terület, az Európai Unió magától értetődik, béke van, viszonylag
jó életkörülmények vannak, bár nagyon-nagyon váltakoznak, vagy váltakozik ennek a színvonala, nagyon-nagyon különbözőek a szociális ellátások. Érdekes módon majd itt érdemes szót ejteni Németország, miért pont Németországban célpont, vagy hát az Egyesült Államok az amerikai kontinensen a délről észak felé mozgó migráció esetében. Miért Németország? Németország a második világháború után, bár ennek voltak előzményei korábban is, hát a jólétnek és a biztonságnak a fogalmává vált. Időközben a skandináv államok meg is előzték Németországot ebben a tekintetben, hiszen ha összehasonlítjuk a menekültekre fordított ellátásoknak az összegét, akkor a skandináv országok majdnem a dupláját, 850 eurót fordítanak a menekültekre, ez Németországban csak 500 körül van. Na most ugye, kik érkeznek, és mi ezekkel az emberekkel a probléma? A migráció összetétele ma is, akár csak korábban is, itt most egyáltalán a most zajló folyamatról beszélek, az egy nagyon-nagyon összetett, nagyon differenciált képlet, amiben ugye az egészen magasan képzettektől az egészen alacsony szintű képzetlen emberekig jelennek meg társadalmi csoportok, annak függvényében is, hogy honnan érkeznek. Ugye az Eritreából érkező menekültek nagyobbik része képzetlen, ezzel szemben éppen most hallottuk, ugye nem véletlen az, hogy Németország most az emberiességi szempontokon túlmenően kitárta a karjait a szírek felé. Ugye maga a szír népesség az az arab népességnek, hát én azt hiszem, hogy azt mondhatjuk, hogy a krémje. Ugye a szír, már a nyelv is, ugye a szíro-arab az, amelyik az arab világnak a hógtajcsa. Ugye az általánosan beszélt, magasan képzett emberek kultúrnyelve. Na most azt azért most a propagandától eltekintve, vagy azon túlnézve, tisztázni kell, hogy a migrációnak mindig vannak előnyei és hátrányai. Ugye Európa esetében miért van szükség migrációra, és miért voltak korábban is, és vannak ma is, hát most már egyre kisebb érvényel, de vannak azért migrációs politikák. Egyszerűen azért, mert Európa népessége öregszik, csökken, az őshonos népesség, ugye Németországban ez egészen borzasztó probléma, akárcsak nálunk, és ezzel csökken a munkaerőpiac munkavállalói oldala, ugye a szakemberek tömege is. Tehát van egy demográfiai probléma, és a másik oldalon pedig van egy munkaerőpiaci probléma, amiről az Unió hát egészen mostanáig, többé-kevésbé helyesen egyébként úgy gondolta, hogy a migráció lesz az, ami ezeket a hiátusokat be tudja tölteni. Nyilván arra nem számítottak, hogy ilyenfajta gátszakadás következik be, de hát ez egy másik történet. Na most a migráció kockázati oldalai, vagy hátrányai ugyanúgy megjelennek, tehát annak függvényében változnak ezek, hozzáteszem, nagyon-nagyon széles spektrumon variálódnak a migrációs minták. Minél közelebb, vagy minél távolabb áll a befogadó népességtől és annak az igényeitől, annak a kulturális, gazdasági és egyéb jellegzetességeitől a befogadó, illetve a beérkező népesség tagjai. Most hadd mondjak el egy példát, ugye nekem nagyon széles belga rokonságom van, annak köszönhetően, hogy az én nagybátyám, aki az édesanyámnak a legidősebb testvére volt, 1930-ban elindult Amerikába és leragadt Belgiumba, ahol alapított egy később középosztályi vállalattá önmagát kinövő céget, és én ma már az unokatestvéreimmel és a második, meg most a harmad unokatestvéreimmel is angolul beszélek, és ők flamandok. Tehát az integráció egy, illetve két generáción belül ilyen mélységig lezajlott. Ezzel szemben például az a népesség, amelyik mondjuk, hogy maradjunk Belgium példájánál, Brüsszelben nagy számban, például marokkóiak által, szintisztán marokkóiak által lakott kerületeket, vagy lakónegyedeket alakít ki, hallatlan nehezen integrálódik, és ugye például Londonban ma már ott tartunk, hogy olyan de egyébként Berlinben is, hadd említsem Neukölln, ahol
Hát egyfajta azt szokták mondani az új szakirodalomban, hogy egy mini-iszlám államok jönnek létre, saját közigazgatással, a sária törvénykezéssel, becsületgyilkosságokkal és valami egész rémtörténetekkel. Tehát minél távolabb áll ugye az a kultúra, amely beérkezik, annál jelentősebb kockázatokat generálhat. Most a muszlimok esetében azért jelentősek ezek a kockázatok, mert ugye egyrészt az arab világ egy olyan történelmi periódust él át, ami politikai, társadalmi és gazdasági okoknál fogva magától is rávezet egyfajta radikalizálódás felé. Másrészt megjelentek olyan politikai erők, beleértve a hitszónokokat, a vallási radikalizmust, amely az Európába bevándorolt népességet, különösen annak a második-harmadik generációját a radikalizmus felé tereli, nem utolsó sorban például azok az integrálatlan csoportok, amelyek kisebb vagy nagyobb bűnelkövetővé válnak, kérem az európai börtönökben válnak radikális muszlimmá. És utóbb ugye foreign fightervé, tehát adott esetben az ISIS szolgálatába lépő idegen harcossá. Ha már itt szó esett az idegen harcosok problémájáról, ugye Magyarországról nem, nekem kétféle adatom van, az egyik egy 12, illetve 18 fő, ami ugye hála Istennek viszonylag kevés, illetve állítólag 10 halott. Ez nem egy megbízható adat. A legutolsó, szintén nem megbízható és megalapozott adat, az 70-80 főről szól, hát ugye akkor maradtunk a találgatások területén. Jó. És ha már itt tartunk, ugye újra és újra fölröppent Magyarországon is, hogy a bevándorló csoportokkal viszonylag nagy számú terrorista léphet be. Ez az érvelés az elejétől nagyon sátított, most pedig egy újabb tanulmány szerint elég kevéssé valószínű. Hiszen gondoljuk el, hogy akik beérkeznek a többiekkel életveszélyen, borzasztó körülményeken és határellenőrzéseken keresztül, azok, akiket ezeket küldik, miért küldenének, vagy azok, akik ilyeneket küldenének, miért őket választanák, hiszen nagy a lebukás veszélye, nincs nyelvismeret, nincs helyismeret, tehát nem adottak azok a feltételek, amelyek között eredményes terrorakciót lehet végrehajtani. Ezzel szemben az utóbbi évek tapasztalatai azt mondják, hogy a terrorakciókat olyanok hajtották végre javarészt, akik egy adott helyen, hát lényegében szinte az őshonos népességhez tartoztak. Jó. Kik mozgatják mindezt? Hát itt ugye urbánus legendák megfogalmazódtak, ugye olvashattuk, ha valaki olvas szélsőjobboldali honlapokat, akkor nyilván tudja, hogy a zsidók, meg Izrael, aztán az Egyesült Államok, de Oroszország is, hát most szó esett már erről. Én azt gondolom, hogy ezeknek nincsen komolyan vehető alapja. Annak viszont, azt viszont nagyon komolyan kell vennünk, hogy az ISIS megjelenése egy egészen másfajta terrorizmust hozott, amely lényegében államot épít, és mintákat szolgáltat például Észak-Afrikában. Hadd jelezzem, hogy Észak-Afrikában egy igazán nagyszabású és jól szervezett új terror alakulat van kialakulóban, ez az Al-Murabitun, amely egy Afrika legkörözöttebb terroristájának a vezetése alatt áll, akit úgy hívnak, hogy Mokhtar Belmokhtar. Na most ezek a terrorszervezetek, nem csak ez, hanem a többi is, lényegében emberkereskedelemből tartja fel magát. Ugye eljutna Európába ma mondjuk a Szahel-övezetből, vagy akár Irakból, 4-5 ezer euró költségbe kerül egy főre. Most elgondolhatjuk azt, hogy ekkora menekült tömeg mellett ez mekkora jövedelmet biztosít. Most akár az igaz, hogy ezt elkülönített embercsempész szervezetek bonyolítják ezek megbízásából, vagy pedig az igaz, hogyha nem a megbízásából, akkor gyakorlatilag akkor is hozzájuk kerül a pénz.
Tehát ennyiden az ISIS-nek egészen biztosan van, hát legalábbis áttételes szerepe ebben. Ki ne fussak az időből. Jó, az Európai Unióban a bevándorlás nem új keretű. Tehát az, hogy itt viszonylag nagy embertömegek érkeznek be, ez nem akkora meglepetés, hát a meglepetés most éppen a mennyiség, de az Európai Unióban a bevándorlás gyakorlatilag az 50-es évektől, sőt már igazából a 40-es évektől folyamatos és egyre erősödő jelenség. Ugye két oka van ennek, hát ugye a gyarmati államok, egykor gyarmattartó államok esetében az a népesség, ami a gyarmati felszabadítás, ami korábban a gyarmatosítók szolgálatában állt, az egyfajta menekülésként, Algéria háború eklatáns példa, elköltözött abba az országba, amely valamikor gyarmattartó volt, és egyébként ott értékes népesség részé vált. A másik, aminek mondjuk eklatáns példája Németország, az, hogy gazdasági okokból hívták ezeket a bevándorlókat, a szakmai űröket, illetve munkaerő hiányt voltak hivatva betölteni, eleinte Európából, aztán ahogy ezt megkövetelte a gazdaság egyre gyorsuló fejlődése, új Európán kívülről is. Ehhez járult egy politikai vagy ideológiai jellegű fenomén, nevezetesen az, hogy a 68-as nemzedék, amikor érzékelte a baloldali forradalmi mozgalmaknak a kifulladását, akkor egyre inkább úgy gondolták sokan, hogy az új proletáriátus, amely megdönti ezt a borzalmas kapitalista Európát, az talán a bevándorlókból kerülhet ki. Gyakorlatilag a 80-as, 90-es évek fordulójára, a 90-es évek végére még inkább létrejött egy ideológiai, azt mondanám, rendszer. Ez a multikulturalizmusnak az eszméje volt, amire ugye ez nem csak egy idea volt, hanem erre társadalmi technikák, az integráció társadalmi technikái is fölépültek, nagyon sok helyen, például Németországban eredményesen. Ugyanakkor körülbelül a 2000-es időszak elejére világossá vált, hogy a multikulturalizmusnak az az elképzelése, amely úgy képzel el párhuzamos társadalmakat, hogy ezek megőrzik az etnikai, vallási, kulturális sajátosságaikat, miközben mondjuk egy európai országnak hű polgárai lehetnek, ez nem működik. Ugye már a 70-es évek végén láttuk, hogy például Hamburg utcáin kurd és török fiatalkorú csoportok, hát lényegében bandaháborút vívtak, kizárólag nacionalista alapú. Jó. De egészen mostanáig a multikulturalizmusnak az eszméje például a német médiákban hát abszolút dominanciát élvezett. Jól lehet, a német átlagpolgár mindig is bizonyos távolságtartással kezelte vagy szemlélte a menekülteket, és hát voltak ennek egészen humoros mozzanatai, hadd meséljek el szintén egy személyes példát. Ugye van nekem egy unokahúgom, azóta már felnőtt, Németországba került nagyon fiatalon, és akkor hazajött az iskolából, akkor már magyarul nem tudott, de még németül sem tudott rendesen, és azt mondta, hogy borzasztó, mennyi Ausländer van itt? Ugye? Mondta magyarul. Jó. Jó, na most az Európai Uniónak a migrációs stratégiái, Tampere, Hága, Stockholm 1, Stockholm 2, meg az egységes menekültügyi stratégiának lényegében a tervezete, ezek, hogy is mondjam, idézőjelbe teszem, békehelyzetre voltak kitalálva, vagy olyan helyzetet modelleztek, amikor ugye elsődleges szempont az illegális migrációnak a visszaszorítása, viszont folyamatos migrációs hullámok érkeznek be, amelyek ugye, ahogy mondtam, demográfiai és munkaerőpiaci céllal képesek Európa jelenlegi demográfiai és termelési, gazdasági színvonalát föntartani. Ezekben nagyon sok humanitárius elem volt, most ugye az integráción túlmenően, például az, hogy előirányzott egyfajta cirkuláció.
nevezetesen cirkulációt és szűrést. Nevezetesen ugye a legális csatornákon egyre több magasan képzett értelmiséget engedett volna be, azzal a hátsó, nem is hátsó, kifejezett céllal, hogy ezek ugye egyrészt hazautalják a jövedelmük egy részét, ez majd ugye megjelenik a menekült kérdésnél is, hiszen azokból a viszonylag szerény jövedelmekből, mondjuk Afganisztánban, vagy annak egy töredékéből Afganisztánban egy egész családot el lehet tartani hónapokig. Ja igen, és hogy ezek a szakemberek egy idő után hazatelepülnek majd, ahol maguk is hozzájárulnak majd ahhoz, hogy a gazdaság fellendüljön. 2 perc. Igen? Jó. Itt az arab tavaszról, egyebekről hallottunk, amik ugye ennek hát a lényegében a strukturális kiindulópontjai. Az elmúlt hónapokban azt láttuk, hogy Európában és Európa vezető politikusai esetében is az a helyzet, hogy nem tudják, hogy a jelenlegi helyzetben mit kell tenni, látják, hogy nagyon sürgős változásra van szükség, de nem tudják eldönteni, nem tudnak kikeveredni egyrészt a multikulturalitásnak az eszmerendszeréből, másik, hogy nincsen helyette másik. Nem tudjuk, hogy hogyan fogjuk, nem tudják, hogy hogyan fogják integrálni ezt a menekült tömeget, és nem vezet-e további társadalmi feszültségekhez, illetve a politikai vezetés, illetve és az átlagpolgároknak a még inkább széttartó tendenciáját. Ugye most már egyes médiaforrások azt jósolják, hogy Angela Merkelnek a politikai pályafutása ezen fog meg. Jó, engedtessék meg nekem, hogy Magyarországról szóljak néhány szót. Ugye én azt hiszem, hogy politikai hiba volt a kialakult menekült kérdést előre nem felismerni, hiszen a 2013-14 fordulóján láttuk, hogy problémák vannak. Magyarország összességében sajnos nem vizsgázott nagyon jól, leszámítva a civil szervezeteket, azok nagyon jól vizsgáztak, bár ott is voltak szervezetlenségek. Ugye emlékszünk a plakátkampányra, ami nyilvánvalóan menekültügyi szempontból infunkcionális volt. A nemzeti konzultációban már megjelent egy számomra nagyon visszás elem, nevezetesen a menekülteknek a kriminalizálás és ennek a témának a terrorizmussal való összemosása, ami nagyon-nagyon ártalmas volt. Ugye a kerítés, építés önmagában élő erős védelem nélkül magától értetődik, hogy nem jó semmire, de az élő erővel kapcsolatos törekvések ugye csak egy következő fázisban jelentek meg, ugyanakkor az is kérdéses természetesen, hogy a schengeni határon fölszerelt egyébkénti technikai eszközök, infravörös kamerák és egyéb érzékelők miért nem voltak erre alkalmasak. Látszik, hogy kialakult egyfajta V4-es összefogás, de azt hiszem, hogy ebben ugye a menekült ügynek a kívültartásában a magyar kormány ment a legtovább, és az, hogy ezt büntetőjogi, illetve kizárólag rendészeti eszközökkel igyekezett megoldani, meg ennek az egyébkénti félresítlásai, az Magyarország számára azt hiszem, hogy egy nagyon negatív publicity-t eredményezett. Zárójelben hadd mondjam el, nem jó ma elmenni egy nyugat-európai konferenciára, az ember más sem hallott, hogy mi van Magyarországon. Tehát jelentős külpolitikai veszteségek történtek, annál is inkább, mert emlékezzünk vissza a délszláv háborúnak a kezdetére, hogy ugye Antal József Mohácsi beszédében akkor deklarált, hogy bár nincsenek meg a jogi alapjai, emberiességi alapon Magyarország be fogja fogadni az onnan érkező menekülőket. Be is fogadtunk több mint 60 000 ember. Még egy külpolitikai veszteségnek gondolom, hogy éppen a menekültválság kezdetén, ugye szinte kizárólag koszovóiak jöttek. Hadd emlékeztessek arra, hogy Albániában Magyarországnak magas volt a renoméja. Látjuk azt is, hogy előbb-utóbb a Balkánon ki fog alakulni egy most kvázi nagy albán, egy lényegesen nagy, egy egységes albán állam. Én azt gondolom, hogy nekünk szükségünk volna ilyenfajta támogatókra valamikor
későbbiekben, és hát ez a negatív publicity, ezt láttuk, hogy milyen negatívan hatott ki Magyarország idegenforgalmára is, ugye az államtitkárnak kellett többször nyilatkozni arról a televízióban, hogy miért esnek vissza a nyugat-európai látogatottsággal kapcsolatos adatok. Elnézését kérem Annának, amiért egy kicsit áthágtam az időkeretet. Nagyon szépen köszönöm, és ha lesznek kérdések, akkor próbálok válaszolni. Köszönöm. Biztosan lesznek kérdések, és Mihály akkor fel van adva a labda. Igen. Tehát a negatív publicityhez a sajtó is valószínűleg. Igen, hát többféle. Tehát igazából két témával lett volna megbízva. Halló? Nem tudjuk mutatni. Ja, nem hallatszik? Beszélj? Jó. Jó volt az Jó, működő. Jó, tehát kétféle témával voltam megbízva. Az elsőt azt érintettem már Póci Szilveszter. Csak nem éppen úgy vagy abban a perspektívában, hogy ezt én láttam. Alapvetően a legfőbb problémám ez az egész menekültválságban, ennek a magyarországi állásról egyszerűen az volt, Magyarország nem a menekültekről folyt a vita, hanem Orbán Viktorról. Vagy megjelent Orbán Viktor, mint a hős hadvezér, aki helyszínen állítja meg a menekültek áradatát, vagy pedig azt néztük, hogy melyik alsó Jülland-félszigeti helyi posztemben jelent meg valamilyen éles kritika Orbán Viktor szörnyű illiberális politikájáról. Gyakorlatilag Magyarországon a menekültkérdés a migrációról diskurzus nem folyt, és most sem folyik. Ez a magyar politikai osztály és a magyar értelmiség végzetes infantilitásának a következménye. Ilyen fokú infantilitást, hát ez már kétszer vitte az országot a csődbe, 1918-ban és 1944-ben, és most is ugyanezt folytatjuk. Úgy látszik, hogy itt emberek olyanok, mint a Orbánok, nem fejeltenek, de semmit nem képesek tanulni. Tehát engem abszolút nem érdekel, hogy a leendő Nagy-Albániában, ahol a Koszovót konkrétan egy maffia irányítja, milyen lesz Magyarország képe, azon érdekel, hogy mit tudunk kezdeni és hogyan lehet csinálni valamit ezzel a tömeggel, illetve hát az, hogy hogyan kerülnek ide, és Magyarország és Európa egyáltalán nem készült fel rá. A publicity is nagyon fontos, tehát nyilvánvalóan nagyon fontos, hogy Magyarország úgy tudja magát pozícionálni, hogy ebben a kérdésben konstruktív, csak nagyon fontos kérdés az, hogy mi a konstruktív megoldás, ha átengedjük őket, vagy nem engedjük át őket. Hiszen te is utaltál arra, hogy nem tudjuk, hogy kik jönnek. Ez egy nagyon fontos kérdés, hogy papírok nélkül általában hát teljesen hamis legendákkal, ezt így hívják, egy felépített múltakkal érkeznek, hát hozzánk az alapítványhoz is próbált, hogy bekéreckedni egy megfelelő migrás, nem tudjuk, hogy migráns lett volna, vagy felügyelő, aki ugye irányítja ezt a dolgot. Úgyhogy itt számos történet zajlott, egy nagy-nagy menetben számos kisebb történet. Úgyhogy ez az egyik fontos kérdés, hogy igazándiból Magyarországon most már tényleg a migráns kérdésre nem szeretnek a szót, hogy menekült. Hát rendkívül sok irányból jönnek és teszik, és állnak össze ezek az embercsoportok. Aki kérem szépen Izmir kikötőjében nyíltan működtet egy ilyen utazási irodát, például egy Safsat Atras nevezetű szíriai hölgy, csinos kis rózsaszín divatcsatorban, arra felzőtt napszemekben hirdeti a menjünk gyalog mozgalmat, mondani, hogy veszélyes a tenger, úgy törjük át a polgárhatárt. Tehát konkrétan lehetne jelentkezni és interjúkat ad a törzssajtóban. Ez egy nagyon jó szervezet, és nem csak az iszlám állam által szervezett, hanem bizonyos állami szereplők által is szervezett. Mozgalom az más kérdés, hogy több. Tehát teljesen más az észak-afrikai helyzet, teljesen más a közel-keleten érkező migráció. Párhuzamosan, ugye, hogyha Oroszország meg akarjuk kérni, teljesen más a Közép-Ázsia. Oroszország irányú migráció, ami nagyon fontos,
Ugye itt szeretnék arra utalni, hogy Oroszországban az iszlám nem külön belpolitikai kérdés. A hivatalos orosz statisztikák, ugye, mint azt tudjuk, füllentés, hazugság, füllentés, hódítás, hazugság statisztika, a TASZ jelenti, ugye ez volt a régi fokozás, tehát a hivatalos állami statisztikák szerint már több mint 10% a autochton muszlim lakosság részarány. Most ehhez képest a közép-ázsiai bevándorlók aránya főképp Kirgiziából és Tadzsikisztánból irgalmat, tehát Tadzsikisztán lakosságának 2/5, tehát 2 millió ember él Moszkvában. Úgyhogy ez nem egy olyan egyszerű kérdés, tehát amikor Oroszország érdekelni kezdi Szíria, az nem csak azért van, mert hogy a Krím és Ukrajna, hanem azért is, mert nekik ott van, hát Moszkvától 800 km-re keletre működik egy nagyon szép is, sőt 2 hatalmas és erős muszlim autonómia. Meg az ország gazdasági erejének egy jelentős részét adják, ugye Tatársztán és Baskortosztán. Most másik kérdés, hogy ugye miért omlanak össze ugye, ezek a rendszerek, és miket omlaszt össze az arab tavasz, illetve jött az európai beavatkozás, hogy mi nem lehet ezeket stabilizálni, de akkor megint ugranék egy nagyot. Ugye, aki foglalkozott a közel-kelet politika történetével, az pontosan tudja, hogy ezek nem politikai pártalapú rendszerek. Olyanok a társadalmi hálózatok, olyanok a törzsi hálózatok, családi hálózatok, hogy itt politikai pártoknak úgy, mint nálunk szerepe nem lehet. Tehát itt, ha valaki elkötelezi magát egy nagyobb klán, család vagy törzs vezetője, akkor mindenki arra az irányba szavaz. Ehhez képest viszont van 2 nagyon fontos elem, amit ugye az egyik, tehát mind a kettőt egy arab szóval nevezzük. Az egyik a záim, ezt Magyarországon ilyen tímerbirtokos típusként ismertük, de ez nem ezt jelenti itt, hanem a vezető, a vezéregyéniség, az arc, aki összeköti, vagy mintegy megszervezi azt a közeget, és ehhez képest ugye van a politikai omás, tehát politikai hűség nyilatkozat, ez a mubájá, bevásárolni magát egyébként. Most ugye amikor az arab tavasz esetén kilőttük ezeket a figurákat, és nagyon jól lehet látni, hogy ki volt az, aki meg elvesztette a mubáját, és ki az, aki lásd Assad még nem. Hogy egész egyszerűen kilőttük azokat az integráló figurákat, amelyek ezeket a társadalmakat egyben tudják tartani, és utána nincs új integráló figura. És hiába mondjuk azt, hogy akkor szavazatot demokratikusan, mert az olyan értelemben, hogy megalapul kérem szépen mondjuk a líbiai beduinok szociáldemokrata pártja, hogy a Tuareg liberális unió, ilyen nem lesz. Az életben soha. A közel-keleten nyugati típusú demokráciát elképzelni, sőt Nyugat-Európán és Amerikán kívül nyugati típusú demokráciát elképzelni nem lehet. Japán sem, az csak imitálja. Amikor ugye megjelennek azok a különféle harmadvilágbeli mozgalmak, amelyek csatlakoznak mondjuk a szociáldemokrata vagy újbalos mozgalmakhoz, egész egyszerűen ez szimulakrumok. Most a következő kérdés, hogy ahogy feldöntjük a dominót, és ez volt a másik kérdés, igazándiból tényleg szabadon hagyjuk a altávnemet, ugyanakkor viszont itt Afrikában és a közel-keleten is olyan mozgások zajlottak le, amelyeket egyébként a szakma régóta ismert. Tehát az, hogy például lesz Nigériában egy kemény iszlám mozgalom, ezt én nem 2013-ban tudtam meg, 1986-ban a legendás péntek déli iszlám speciális kollégiumain akkori professzorom Ceglédi Károly elmagyarázta nekünk, hogy kérem szépen Afrikában franchise rendszerrel bozott tűzszerűen terjed az iszlám. Aki akkor bármilyen keleti nyelvszakot végzett, ez formálisan most csak speckol, és nem a ideológiai, a rendszer ideológia miatt, nem azért, mert hogy a rendkívül sok ide beiratott palesztin munkavállaló ugye ne segítsen a professzornak az iszlám megértésében, és azt lehetett nekik mondani, hogy menj el pénteken abból a mecsetbe, majd mi megoldjuk, és hát neked ez úgyse kell, mert speckol, tudod.
ettől nekünk azért nem volt annyira speckolt, tehát hogy javasolták, hogy vegyük fel. De ezt már lehetett, tehát gyakorlatilag itt olyan dolgok vannak, amelyeknek egy része már ismert volt, és bizonyos folyamatok már a 90-es években, és Afrikában, vagy a közel-keleten, például Afganisztánon belül láthatóak voltak. De most nem mondja senki, hogy hopp, ez most hirtelen nyakunkba zuttyant, a nyakunkba azért zuttyant, mert megteremtettük annak a lehetőségét, hogy zuttyantjon. Most megteremtettük a szíriai beavatkozást, megteremtettük ugye Líbiában ezt a hatalmas őzetlen határt. Ugye hát görögökről nem sok jót lehet elmondani politikailag, de ezt úgy mondtam egy kedves kollégámnak, hogy az Egervárát védő Dobó István is egy roppant módon korrupt és földesül volt. Le is csukták. De nem akkor, amikor Ali Pasa ment Egervárat ostromolni. Később igen. Tehát, nem azt mondom, hogy ott halt, de meg most nem hiszem, hogy lehet, hogy meg kiengedték előtt, de hosszú ideig szenvedett. Először lett Erdélyben, de utána ugye lecsukták. De ugye ezeket meg kéne értenünk, és hát ebben a kontextusban térnék át nem az iszlámra most ebben a percben, hanem a másik témámra, hogy ez Törökország. Ugye az Egyesült Államoknak, és azon belül pedig hát a mai vezetésnek, de már korábbiaknak is. Ugye eleve volt egy ilyen mániája, vagy egy régi mániám. Ugye ez volt, amire emlékszünk, hogy a színes forradalmak mániája, csak azért is csináljunk valamifajta nekünk tetsző új rendszereket a posztszovjet, illetve a közel-keleti térségben, mert azt akkor nekünk mondani, hogy jó lesz. Aztán ugye, amikor kiderül, hogy egy 23 éves Dunaszerdai kis ifjanc nem képes forradalmat csinálni Taskenben, konkrétan ismerem a figurát, és meg is írta az emlékeit. Jarábi Balázsnak hívják, mert egy kedves társa, egy 50 éves amerikai alkoholista nyomdász meg Szíriában robbantotta ki. Akkor kérem szépen, ugye rájöttünk, hogy ezt ugye hanyagolni kell. Most Törökország esetén pontosan azt tudtuk megoldani, hogy felbérelte az Egyesült Államok ugye Erdoğant és a török politikát, mint egyfajta térségbeli verőlegényt. Tehát egyrészt a török politika lehetne előbb szinte a magyar értelmiség infantilitását, a török értelmiség és a török politika még infantilisebb. Szent meggyőződésük, hogy ők egy világ által el nem ismert világhatalom, egy titkos világhatalom, amelyiknek ugye Magyarországtól, sőt Csehországtól egészen Szibériáig az egész világot a kezébe kell venni. Tulajdonképpen ezt a világ csak meg akarja akadályozni, nekik ez a fő kutatásuk, és lám most itt van lehetőség, ugye ma már azt is lehet mondani, hogy az Erdoğan rendszer, ami most ingatag és gyakorlatilag a bukászénál szintúgy, Erdoğan is egy lassan egy bukott záim lesz, jelentős részt vállalhat abban, hogy amerikai segítséggel kirobbantsa a válságot. Ugye Szíriából tudjuk, hogy az egyik első kirobbantója volt a szír tavasznak, támogatta, ő hívta a menekülteket, tehát nagyon szép dolog azt mondani, hogy vagy szegény Törökország oda követtek. Gyakorlatilag Törökország most már nem lezárta a határt, de egészen éveken át, tehát 13-15 között folyamatosan hívta a menekültek, hogy gyertek, mert gondoltak, hogy ez majd egy jó adó lesz ugye, az új oszmán birodalom kiépítéséhez. Nem volt az. Ugyanakkor most kiderült, hogy nem az, akkor elkezdték szépen engedni őket nyugat felé, azt nem nagyon lökték, de engedni őket nyugat felé. Irán is elkezdte az általában afgán menekülteket lökni nyugat felé, úti költséget is adott. Ugye szegény menekültek, ugye kis úti költséggel is jött. Nem tudta, hogy az a pénz, amit kap, az Iránban nagy pénz a $2000, de hát ugye már Törökországban sem egy nagy összeg. Szépen megkaptunk egy jól szervezett, és nem csak csempészek, és nem csak a iszlám állam által szervezett, hanem más állami szereplők által is támogatott, vagy szemet hújt menekült álladatot, és akkor itt jön az a kérdés, hogy hogyan és miképp tudunk integrálódni, illetve az, hogy az emigrációban az iszlám, amelyik egyébként egy államilag ellenőrzött vallás, tehát az iszlám világban az állam és a vallás az bizonyos szempontból egy és ugyanaz, hogyan vadul el, és hogyan alakulnak ki
ezek a renitens hitszónokok hogyan alakulnak ki, ezek a mini kalifátusok, vagy iszlám kerületek, és most itt tartunk, hogy most melyik ujjunkat harapjuk. Ugye nagyon szép dolog, amikor egyrészt ugye Angela Merkel kiemeli, hogy hát Willkommenskultúr, Zárében nagyon szépen mutat ez a lángoló Hohenheimek fényében, mert ugye a Hohenheimeket meg ugye kísér mellette, hogy itt 3-at, 4-et támadtak meg a szélső jobberek. Ugyanakkor viszont meglátták az első menekült hullámot, és gyorsan térdresve ajánlott ugye az ankarai Mika kalifának egy harácsot. És olyan pillanatban mi finanszírozzuk azt az országot, ami kirobbantotta, vagy részben kirobbantotta ezt a menekült válságot. Köszönöm szépen, hát ugye, ha mi ennyire okosak vagyunk, akkor mit várunk? Az más kérdés, hogy több helyütt az iszlám államot azért fogadják, nem Szíriában, ahol egyébként a lakosság jelentős része nem, sőt könyörögtek, hát gyakorlatilag mi vertük szét a demokrácia igényünkkel a Közel-Kelet utolsó szervezett rendszeres keresztény egyházi rendjét és támaszát. De például Irakban egész egyszerűen azért támogatják, vagy fogadják el, nem azért, mert szeretik, hanem egész egyszerűen azért, mert rendet teremt, olcsók az adók, van benzin, tehát azt lehet elolvasni, amikor a vandálok elfoglalták Kartágót, ugye 439-ben, és 2 évvel később jött a jelentés, el is mondták az ottani rómaiak, hogy soha többé nem akarnak a római birodalomban élni, mert mennyivel jobb a vandalizmus és zsarnokság alatt. Tehát amíg nem tudunk valamifajta értelmes megoldást csinálni, addig vagy védelmet kell berendezkedni, vagy meg kell nézni, hogy milyen partnereink vannak, nincsen partnereink, mert kicsit túl soká vittük a dolgot, és ez a másik, amit nagyon fontos, hogy azért jönnek Európába, ezt az egyik kolléganőm mondta, illetve az egyik Magyarország iszlám szervezet vezetője, egyháznak nem mondanám őket, mert ezért pár ezer fős közösség, és kérem azért jönnek ide, mert ez egy jó hely. Ugye van fűtés, világítás, melegvíz, nem is anyagi segítség, és hát nagyon kevés részük az, aki ezért legendő, hogy magasan képzett értelmiségiek, hogy kérem szépen mindenki, több doktor, más 10 doktor, van 1-2, de kérem szépen az útlevéllel jön, és vízummal. Akit itt kérem szépen ez az úton jön, az már desperado. Az olyas valaki, aki már nem tud és nem akar ott megmaradni. És egy nagyon fontos kérdés, hogy nagyon szépen elmondják, hogy hát ők otthon főmérnökök voltak, akinek igazán biznisze van Szíriában, az nem jön a törhatár mellől. Mindig reménykedik abban, hogy vissza tud menni. Most ami a kurdokat illeti, ugye ők egy állami nemzetként valóban egy komoly biztonsági kihívások az elkeleten, utolsó mondatom, de hát amit látjuk, itt megint az a helyzet, hogy robbantást történik ugye Ankarában, először Davutoglu üzleti miniszterelnök kijelentette, hogy ez csak az iszlám állam lehetett, nagyon ritkán használják az öngyilkos merénylet taktikáját, sőt, majd robbantás történik érdekes módon Moszkvában, itt ugyanaz az anyag, közben már Törökországban is úgy csoportokat gyanúsítanak, azt mondjuk Dokumacsirál, tehát a szövők nevezetű csoportot, egyébként létezik Törökországban is egy szunnita Hizbullah, oldalapul is elég együttműködik a titkosszolgálatokkal, tehát több csoport felmerült. Érdekes módon nem csak Moszkvában jelentenek be hírzatot, hanem tegnap Törökországban és a török ügyészség az ankarai merénylettel kapcsolatban minden hírforgalmat leállított. Hát most erre kössünk csomót, hát itt tartunk most ebben a percben. Hát én azt mondom, hogy kezdjünk felnőni és kezdjünk először migrációról beszélni. Hogy mit akarunk, hogy ezek már eljöttek és itt vannak, és kezdjünk most már arról beszélni, hogy most mit kezdünk velük, illetve hogy hány embert tudunk még befogadni. Mekkora hajó kapacitása, milyen helyek vannak. Tehát most lehet, ezt azért mondom, mert lehet egyébként csak Sydney Magyarországon, tehát Magyarország nem volt egy matyúhímzés, tehát ez csak brutálisan volt eredményes. Átmentileg. Ez a probléma. És ez nagyon nagy probléma. Mert hogyha valaki brutalitás eredményes, akkor ugye a brutalitás már elfogadott módszer lesz. És akkor most befejezem, mert akkor már lehetne menni valamifajta jogfilozófiai
kocsmai filozófiába, de itt drága a sör. Köszönöm szépen, hogy mindenki megdöbbent. Hát utána gondolt mindannak, amit elmondott Mihály, meg amit Szilveszter is elmondott, hogy a kép úgy egészében véve a jövőre vetítve nagyon-nagyon sötét, és attól ilyen, hogy még ha volna is egy kiváló értelmisége ennek az országnak, vagy az Európai Unió bármelyik országában, az még nem garancia arra, hogy a nyers gazdasági és politikai érdekekkel szemben egy politikai párt a hosszú távú érdekek megvalósítását különösképpen lelkesen vállalná. Nagyon általános, amit mondok, vagy általánosság és meglehetősen közhely, de mindig munkát egész idő alatt a beszélgetésünk délután 5 órától, most már fél 8-ig és azonnal be is fejezzük. Ez a gondolat, amit kiteljesedett a mindkettőtök előadásában is, hogy a társadalom és a politikai elit, mintha jobban elválna egymástól, és még szélesebb a szakadék az közöttük, mint akár csak 15 évvel ezelőtt. És bocsánat, elvettem a kérdés és a vélemények elmondásának a lehetőségét. 15 percünk van kérdésekre, és természetesen a kerekasztalunknak a reakcióra még további 15 perc. Éva? Én továbbra is a kódokról szeretnék tudni, ugyanis olvastam egy-két cikket, amiből meg láttam egy-két filmet is, amit készítettek a kurd ellenállásról. És nyilván azért is, mert feminista vagyok, nagyon is szimpatikus volt, hogy ott csajok keményen harcolnak. De hogy ez vajon mennyire csak egy ilyen látszólagos kép, vagy valóban előfordulhat az, hogy létrejön ott egy mini Kurdisztán, és ott tényleg, nem is mondom, hogy európai értelemben vett értékek rendszer szerint, de azért mégis a fundamentalista iszlámtól azért merőben jobb értékrend szerinti országot tudnának felépíteni, vagy pedig ez teljesen reménytelen. Köszönöm. Várjon Mihály, még ha van kérdés, akkor összegyűjtjük. Magda és Zoli. Az enyém inkább két nagyon rövid megjegyzés lenne. Az egyik Mihállyal kapcsolatban, aki igazán orientalista, itt az igazán szóban a hangsúly, az mind pessimista, tehát Mihály pessimizmusát én nagyon nagy részt osztom, és Póczig Szilveszter optimizmusát szeretném egy kicsit árnyalni. Arra az érvre szeretnék válaszolni, hogy az igazán nagybani játékos, vagy 2 vagy 3 generációs nagy helyismerettel, vagy pedig business classon kitűnő útlevéllel utazik, de a szervezetbűnözést és a terrorszervezeteket is úgy kell elképzelnünk, mint egy nagy vállalatot, ahol, vagy mint egy katonai erőt, ahol van tábornoki kar, vagy van igazgató tanács, de vannak közlegények, és vannak hivatalsegédek is. És van az a járulékos veszteség, megszánt gyalogos erő, akit bizony érdemes a zöld határon utaztatni, különösen Mihály erre többször utalt, elég világosan, hogyha különböző országok szolgálatainak lehetősége van a maguk embereit így módon is nagyobb tömegben, mint egy diplomáciai kinevezés, vagy egy üzleti utazás, vagy vállalatalapítás erejével utaztatni. Tehát a másik megjegyzésem, mivel 25 évvel vezetek olyan afgán alapítványt, ami afgán lévén értelemszerűen menekültekkel foglalkozik, hiszen 35 évig volt Afganisztán az első számú globális migrációs kibocsátó, illegális migrációs, most megelőzte Szíria már a 2014-es évben. Az a tapasztalat, hogy az valóban üldözöttek után megérkeznek hamarosan az üldözők is, az üldözöttek bőrébe bújva az ő történeteikkel.
Tehát valóban arról lesz szó például Szíria esetében, hogy nagyon sokaknak hiába van útlevelük esetleg schengeni vízumokkal, olyant követtek el, vagy olyat fognak elkövetni, amiért nekik létkérdésük a identitás csere. És erre bizony ez a migrációs hullám szintén jó lehetőséget ad. Köszönöm. Köszönöm. Az elmúlt évben még senki sem beszélt ugye migráns problémáról. Ez én azt hiszem, hogy azért vetődött föl, mert hát a létszám miatt, a tömegek miatt. Szóval amikor 8-10 ezer ember jelenik meg a határon naponta, és ez jelen pillanatban is tart, ugye annyi változott, hogy most Horvátországnál lépnek be, és nem pedig Röszkénél. A kérdésem az, hogy rendelkezünk-e olyan információkkal, hogy az elkövetkező 5 évre meg lehet-e becsülni azt a migráns tömeget, ami majd minket fog érinteni. Tehát Magyarországot. Tehát ezt a Görögország, Balkán, Magyarország útvonal. Csak egy megjegyzést tennék, én a görögökkel elég gyakran találkoztam az uniós felkészülés során. Ők már akkor világosan megmondták, hogy ők a határokat nem tudják megvédeni. Tehát ez mindenki számára szerintem elég világos volt. Tehát ez a kérdés pedig ugye ott kezdődik, mert az uniós határ az ott van. Tehát még egyszer, milyen migrációs nyomásra számíthatunk az elkövetkező 5 évben? Tehát, de ha 3 évre tudjuk megmondani, vagy valaki meg tudja, vagy valaki mondani, az is jó lenne. Tehát rendelkezésre állnak az információk, vagy nem állnak, vagy milyen forrásokból lehet ehhez begyűjteni ezeket az információkat. Köszönöm szépen! Köszönöm én is, és akkor a válaszokat. Sándor? Jó. Ehhez hadd tegyem még hozzá a kérdés, hogy és kezelhető-e erőszak? Mekkora veszélye annak, hogy erőszakká fajulhat a migráns világos. Péter, kérdés? Jó, csak, és akkor még... Jó, akkor ez lesz az utolsó, mert mindjárt 8 óra. Az Európai Tanácsnak, az állam és kormányfők tanácsának legutóbbi határozata, ha összeadjuk a tételeket, az körülbelül 4 milliárd eurónyi hozzájárulás szavazott meg Törökország számára a menekülttáborok és a migráns tömeg, 2 millió migráns tömeg finanszírozására. Kérdezem azt, hogy elképzelhető, hogy ennek legalább egy nagyobbik része fog hasznosulni, ismervén azt, hogy Kapadókiától keletre az már nem európai Törökország. És akkor Mihály a válaszolás, első válasz, és aztán arra kérek mindenkit az asztal körül, hogyha az elhangzottakhoz megjegyzésem, kérdés vagy további észrevétele van, akkor várom. Jó, tehát akkor maradjunk először ugye a migráció kérdésénél. Maradjunk először a migráció kérdésénél. Nem lehet szerintem igazán felbecsülni, hogy mekkora nyomás érkezik. Ez ugyanis rendkívül sok mindentől függ. Ugye egyrészt most nyilvánvalóan hát egy ilyen folyamatnak ezzel meg egy összetevője van, és hogy megnyílt ugye az aranykapu, a csodakapu, egyre több a kalandkereső, egyre több az, akinek nem kell külföldi szolgálat sem jönni magától, mert észrevette azt, hogy most megnyílt egy lehetőség. Elég volt végigsétálni a Peletiben, és nagyon jól lehetett látni, hogy az itt az egy illegális tranzitzónában, ami úgy alakult kezdetben, nem mentek a menekülttáborokba, ücsörgők jelentős része nem Szíriából érkezett. Érkeztek ezek Bangladesből, érkeztek ezek Afganisztánból, beszéltek bengálisokot, ebből hallott a csicsergést, de azt nem értem. Beszéltek perzsát, azt értettem, beszéltek törököt, jelentős török kontingensek is nyomultak, és mindenki mindig azt a legendát, hogy ezt így hívják, ilyen szakmai titkosszolgálati néven adt el, amiből azt remélte, hogy át fogják venni. Hát csak az alapítványokhoz is érkezett egy olyan gyakornok, aki elmondta magára ezt, Magda, ugye le fog esni itt a székről, hogyha
adatokat felsorolom, hogy ő Herátban született, az anyanyelve pashtu, felekezetére nézve szunnita, és Indiában tanult, az indiai Punjab egyetemén. Most akkor ki lehet ez az ember? Mert valószínűleg Afganisztán közelről nem látta, az biztos. Vagy aki felkészítette, tudni, hogy Herát az egy perzsa nyelvű síita város. Tehát aki onnan jött és nem tud perzsául, az már önmagában jó. Az, hogy véletlenül pashtu voltak oda és oda települtek, ez csekély valószínűsége van, tehát... Bocsánat, laknak ott szunnita csaraimakok is, meg pastunok, de pashtu. aki tartomány van. De attól még lehetne jó a legenda, de a pandzsábi jellegéről a történetnek megvan a tippe, aztán egyre gondolunk. Ugyanarra gondolunk mind a ketten, erre gondolok muszó, tehát teljesen világos volt, hogy valaki be akar. Egyébként aki komolyan kém és nagyon vezető szakember, vagy pedig nagyon vezető gangster, az általában útlevéllel jön és megvan ilyen legendákat. Tehát aki a zöld határnak hajtanak neki, az általában vagy kalandot keres, vagy pedig olyan, akit agymondom, fel akarnak áldozni. Tehát próbáld meg, aztán vagy bejön neked, vagy nem. Most ugye az a kérdés, hogy most milyen választási eredmények születnek például Törökországban, tehát ez most 2 héten belül el fog dőlni, november 1-én lesznek választások, illetve hát az lesz a következő, hogy konkrétan sikerül-e ezt a felnyílt észak-afrikai életeszt valahogy elszírtelni. És hát ugye itt az a másik kérdés, hogy fennáll-e még a posztkolóniális világrendszer, és alkalmazható-e a szuverén államokra vonatkozó nemzetközi jog olyan területek esetén, mint Eritrea, Szomália vagy a mai Líbia. Vagy azt mondhatjuk, ugye ezt egyszer megpróbálták, csak akkor mindig még nem konfliktus volt, hogy nem, itt most már nincsen más tenni, be kell hajózni Tobruk kikötőjébe, vagy Tripoli vagy Megdala kikötőjébe, és rendet kell csinálni. Ami azt a vágyámat jelenti, hogy majd a kurdoknál lesz egy feminista társadalom, előbb mondtam el, hogy az összes keleti párt, beleértve a kurd pártot és a törökországi kurd pártot is, szimulakrum. Tehát az, hogy most a törökországi HDP-nek, aminek ugye a neve a Népek Demokratikus Pártja, az európai újbaloldalhoz van affinitása, és most ott keresi maga a politikai helyezkedés lehetőségeit, ez közönségesen szimulakrum. Ettől a kurd társadalom nem szűnik meg törzsi, nagycsaládi alapú, gyakorlatilag iszlám előtti, tehát egy olyan társadalomnak lenni, ahol az iszlám tényleges felvétele még emelkedést is hozna. Tehát ha a legtöbb ilyen törökországi rémtörténetet olvassuk, hogy gyerekcsere, házasságok, becsületgyilkosságok 90%-ban ezeken a területeken szólnak. Nem fog itt kérem szépen létrejönni semmiféle, ez megint ugyanaz az európai lila-zöld elképzelés, hogy kell lenni harmadik erőnek, tehát a csendes amerikai. Biztosan lesz majd ott egy olyan erő, hát olyan szép. Nem, ők pontosan tudják, hogy itt el lehet jönni, itt be fogják őket fogadni, nekünk tetszik, a török értelmiségnek tetszik, most ugye a kódkérdésben a kormánnyal szembe helyezkedni, ugye szexi, és valóban ugye a kormány olyan, amilyen, tehát én elég a kormányra a zsebúrámat nem bíznám rá, egyébként szeretném hozzátenni, az ország egy jelentős részét már is vesztette, érzékelhető területeket a keleti régióban, de hát ezt meglátjuk, és akkor szerintem legyen szilveszter, nem tudom, Pecskő van? Köszönöm szépen, előjáróban hadd mondjam azt, hogy Dobrovics Mihálynak köszönöm szépen, néhány olyan kritikát megfogalmazott, amit én ebben a fogalmazásban hivatali okoknál fogva nem fogalmazhattam, nem mondhattam el. Nyilván értjük, hogy miről van szó. Jó, néhány dologban azon engedje meg, Mihály, hogy vitatkozzam, mert hogy én azt gondolom, hogy a jó diplomácia
az mindenfajta államvezetésnek és külpolitikának az alapja, ennél fogva távolról sem mellékes, akármi lesz most az általam Nagy-Albániának nevezett egy leendő államalakulatnak a sorsa, egyáltalán nem mindegy az, hogy itt az közvetlen meg szomszédainknak, meg a szomszédaink szomszédaival milyen hosszú távú viszonyt tudunk kialakítani. Ugye ennek az egykori albán-magyar jókapcsolatnak, ugye ne felejtsük el, volt egy királyi házasság, az alapja ugye a Zogu király felesége, az Aponyzsár Albin volt, akinek egyébként a fia, nem az unokája, az osztályvezető az albán külügyminisztériumban. Na hát ez csak egy mellékszál. Jó. Amit Dobrovics úr mondott, ugye embercsempészet, mint olyan, magától értetődik az, hogy kérem, eredményes embercsempészet és tömeges emberkereskedelem, mint ahogy ez ugye ebben benne van, nem megy kvázi politikai vagy közigazgatási, tehát hivatali háttértámogatás nélkül, magától értetődik, hogy erre rácsatlakoznak helyi embercsempészek, ugye hírek voltak arról, hogy például a Röszkei határrégióban egy ilyen néhány fős embercsempész hálózatnak a feje napi 4 millió forintot tesz zsebre. Jó, azt viszont egyáltalán nem gondolnám, hogy az a tömeg, aki tényleg sok esetben az életét kockára téve beáramlik, ez nagyobb adán desperádókból állna. Ezek az emberek egyrészt kényszerhelyzetben vannak, másrészt megtévesztettek, harmadik meg szeretnének szabadulni azért a pénzért, amit kifizetnek, és itt hangsúlyozom, ezek mögött családi stratégiák állnak. Tehát összeadnak apait, anyait, úgy jön össze a több ezer eurós vagy dolláros úti költség, és utána azt várják, hogy ez az ember majd ugye részben maga után hozza a családegyesítési szabályok szerint a családjának a közvetlen tagjait, a klánjának meg egy jelentős részét majd ezekből a jövedelmekből, ugye ezeket hazautalva, hazajuttatva eltartja. Tehát itt harmadik elem, hogy le kell dolgozni a pénzt. Olyan is van, igen. Igen. Jó, azt, bocsánat, hadd mondjam azt, hogy én semmifajta optimista szcenáriót nem fogalmaztam meg, csupán azt mondtam, hogy ezek között az emberek között még Németországban sem sikerült 2-nél több terrorista, gyanús múlttal rendelkező embert kiszűrni, tehát én tudom, hogy nagyon nehéz titkosszolgálati munkát végezni ilyen körülmények között, meg ilyen társadalmi közegekben, de úgy látszik, hogy nem jelennek meg ezek a radikalizációra hajlamos emberek. Nyilván elsősorban megélni akarnak. Lehet, hogy a későbbiekben erre lesz példa, sőt biztos vagyok benne, hogy lesz néhány példa, de hogy ez tömeges előfordulásként jönne elő, nem nagyon hiszem. Bocsánat, az és optimistát nem a szcenárióra értettem, hanem a hivatkozott Böröc Miklós tanulmányra, az sem optimista, hanem korábban íródó. Még a nagy migrációs hullám, még a nagy migrációsok előtt. De ugye a tapasztalatok ezt számozták alá. Köszönöm szépen. Csak akkor egy fél mondat, tehát én sem hiszem azt, hogy a terroristák itt jönnének be, mert nem kockáztatott terrorista. A veszély nem azt hiszem, hogy esetleg a második harmadik generációban újra termelődik az, ami most az európai iszlám mikroközösségekben. Tehát ez a veszély nem az, hogy itt fog, mert aki itt valami bajt akar elkövetni, az vagy egy helyi embert képez ki, vagy pedig olyan úton módon juttat ide elkövetőket, akik biztonságban érkeznek és át tudnak csúszni, hogy nincs 26. Tehát egy olyan ember, aki azt se tudja, hogy hol van, úgy bukkan fel valahol Röszke mellett, hogy elven akarja azt először, hogy Hungary, elven, most egyébként nem tudjuk, hogy mi a valódi helyzet, az biztos, hogy nem fog robbantatni, mert mi robbanunk fel az idegességből, ez egy másik sztori. Járulékos veszteségnek valamikor valaha, lehet, hogy nem most, jó lesz. Nézzél, az egy másik rész. Az egy másik történet. Ő itt és most nem fog robbantani, mert ezt tudja hozni azt a 15 kg TNT-t. Az világos tett. Azt hiszem, hogy nyilvánvaló, hogy itt sem az előadók, sem a hozzászólók nem gondolják, hogy azok a terroristák jönnek, akik hirtelen itt fel fognak lépni, de a kockázat távlatokban van. Szilveszter? Igen, szóval gyakorlatilag ugye
radikalizációval, vagy akár az integrációs problémáknak a bűnözéssel határos manifest formáival általában a második generációban találkozunk. Az első generáció bejön, meg akar élni, zöldséges lesz belőle, vagy gyári munkás, vagy valahogy vagy valami szociális ellátásból eléldegél, de a második generáció tapasztalat szerint az, amely olyan súlyos kulturális konfliktus elé kerül, és ez egyébként nem csak a muszlimok esetében. Tehát 1920-as években csináltak, ha jól emlékszem, most inkább nem mondom, mert nem emlékszem pontosan, egy amerikai városban magyar bevándorlókkal kapcsolatos longitudinális kutatást, és az derült ki, hogy az első generációval semmi probléma nem volt, összeköltöztek, együtt éltek, ugyanúgy, mint otthon, magyarul beszéltek, disznót vágtak, nem tudom mi mindent. Na ezzel szemben a második generációban kitört a bűnözés. De egyébként ez az újfajta bűnözési formáknak a megjelenése, ez ugye megjelent a 20-as években, miután Mussolini kiirtotta a maffiát Szicíliából. Hát elmentek és Amerikába újfajta bűnözési formaként jelentek meg. Bocsánat. Köszönöm szépen. Ja. Szabad egy mondatot a terrorizmust illetően mindkét kollégának a véleménye, tökéletesen egyetértek. Ez Magyarországon egy kicsit egészségtelen módon került megnyilvánulásra. Ezt kezelni kell tudni. Egyébként a Vörös tanulmány több ilyen tanulmánya volt a fiúnak, ismerem mindent, egyetértek vele. Ami a jövőt illeti a migrációval kapcsolatban, én úgy érzem, hogy most már az európai országok, és itt nyugat-európai országokra gondolok, megérezték azt, hogy mit jelent az, hogy menekült áradat. Most már a franciák is, németek is, belgák is, svédek is, finnek is látják, hogy ez mivel jár. Én optimista vagyok az Európai Unió jövőjét illetően, nagyon merem remélni, hogy valami olyan döntést fognak hozni, például a Frontex megerősítésével kapcsolatban, külső határok védelmével kapcsolatban, sok pénzbe kerül, ezt nem vitatom, de olyan intézkedést fognak hozni, ami meg fogja ezt állítani, vagy legalábbis csökkenti, vagy szűri. Ennek a módja persze nem a kerítés, és nem biztos, hogy Európával kell ezt keresni. Köszönöm szépen. Ennél is volt egy kérdés, hogy Sándor, hogy milyen erőszak alkalmazására kerül egy sor, vagy valami ilyen katonai erő, vagy sok. Tehát magyarán, ha jól értettük a kérdést, Sándor, arra vonatkozott, hogy olyan feszültség tört ki, ami miatt egyszerűen a fegyveres erőre lesz szükség, mondjuk rendőri erőszakra. Így van, igen. Kitolosodják őket is. Ez már nem kérdés, nem tudjuk, hogy már egyébként a korlátozott mértékben is, de már jelen van az erőszak, illetve az erőszak szervezetek is jelen vannak, tehát magyarán a hadsereg mozgósítása nem csak Magyarországon, hanem Macedóniában, ahol rendkívül állapotot is elrendeltek. Gyakorlatilag az arra utal, hogy már ennek a nyomai megvannak. A kérdés az, hogy egy ilyen helyzet meddig eszkalálódhat, mit lehet tenni, és hogyan lehet ezt valamilyen formában féken tartani. Tehát ez egy következő kérdés, de hát egésznél nem szeretem azt a kifejezést, hogy gyökereknél kell kezelni a problémát, mert nem tudjuk, hogy mi a gyökér. De komolyan, annyira összetett és sokáig, de legalább egy rendes monitorizálást megérne, tehát eljutni odáig az európai és a magyar véleményformáló, vagy éppen döntéshozó egyébben, hogy ezeket a kérdéseket komolyan vegyék. Tehát többször találkoztam olyan helyzettel, hogy nem vették komolyan sem a véleményformálók, sem pedig, én mit tudom, ott legalábbis az alsófokú döntéshozót. Azért mondom, hogy felsőfokú azért már nem tudtam, mert tehát lehet, hogy a kabinetben kiterjesztették mondjuk Ruanda és Burundi térképét annak idején, de ez egy másik kérdés. Tehát ez a fő kérdésünk, hogy valószínűleg valamennyi erőszakra, tehát most már alkalmazzák és szükség. Ez legalábbis erőmutatásra, tehát fogalmazok, hogy erő megmutatására. Tehát a fegyveres erők alkalmazása nem opció, hanem már realitás, mondjuk ezt talán el tudjuk. Legalábbis nem fegyveres beavatkozás, de fegyveres erők részéről. Hát lőni még nem lövünk, tehát ezt... Köszönöm szépen. Nem használják azt, ami van. Köszönöm szépen. Nem, ugye? Az előadóknak. Köszönöm szépen az előadóknak, hogy mai estét. Két hírt olvastam, az egyik arról szólt, Németországban történt, mind a kettő. Az egyik arról szólt, hogy egy egyiptomi fiatalasszonyt
a családja megölt Németországban, becsőre szíriai volt? A szíriai fiatalasszonyt a családja megölt, az anyja kérésére, mert Szíriában megerőszakolták, emiatt ő eljött Németországba, ahol megvédték, beilleszkedett, a társadalomban segítő volt, fordító, tehát egy intelligens ember. Utána érkezett egy év múlva a családja ebben az évben, és azzal kezdték, hogy ezt a lányt meggyilkolták. Ez az egyik történetem. A másik az nem Németország, az Dánia. Hát igen. A másik kérdés Dániában történt, vagy ez is Németország, most már nem emlékszem. Két menekültet Dánia, ugye? Dániából elutasították a menekült státus elfogadását, visszamentek a hazájukba, és 2 nap múlva meghaltak, megölték őket. Az az afgán sztori kamu. Egyelőre a tálibok még nem uralkodnak Afganisztánban. Magda, nem az a kérdés, most nem azért mondtam ezt, hogy ez tény, csak ez olyan, mint egy paradigma. Mihály azt mondta elegánsan, hogy egyáltalán hogyan érvényesül a 100 éves nemzetközi jog ma, hogyan érvényesíthető, magyarán egy állam szuverenitását hogyan kell tiszteletben tartani, vagy ha már így mértékben felbomlott a nemzetközi rendszer, akkor nem a jog uralkodik, hanem az erkölcs, a gazdasági érdek. Miféle módon oldhatja meg egy európai kormányzat, egy európai társadalom ezeket a kérdéseket? Hogy viseli el a szociális nehézséget, hogy viseli el azt az óriási különbséget, társadalmi értékrendbeli, szokásbeli különbséget ilyen tömegben a saját országában, és közben ott van egy értelmiség, amelyiknek egy része, ez meg az én veszőparipám, amelyiknek egy része, amelyik azért nagyon jelentősen és erőteljesen megjelenik a nyilvánosság előtt, humanitárius elvekre és a politikai korrektségre hivatkozva nem engedi a problémát megnevezni, csak mindig valami hátteres fogalommal, ezzel megakadályozza, hogy a probléma körülírható, pontos lehessen, megismerése pontos lehessen, és a megoldás megközelítőleg jó lehessen. Vagy ha ennek a másik oldala, hogy marad az erőszak és a rend imádata, hogy akkor alkalmazzuk társadalmi rendünk védelme érdekében az erőszakot, és erősítsük tovább az társadalmi előítéleteket és a türelmetlenséget és hát ad abszolútum a gonoszságot. Tehát a mai beszélgetésünk azt hiszem, hogy ennek a tanácstalanságnak a példája is lehet, mert összegyűlt itt 4 jeles értelmiség és a kérdések kutatója és hozzáértője, és mégsem tehát nem is találhattunk rövid távon sem, nemhogy hosszú távon. Még elméleti, teoretikus megoldás sem a fönnálló problémákra. De szerintem a beszélgetésnek ez is eredménye és érdeme. Köszönöm szépen még egyszer.